nagyon érdekes dolog, a konkurenciától általában így nagyon félni szoktunk, hogy jaj, csak a konkurencia ne tudjon rólunk, de valójában a konkurencia általában nem harap, hanem ők is ugyanolyan vállalkozó szellemű emberek, úgyhogy az egyik dolog, amit mi csinálunk ebben a fázisban egy kutatásnál, az az, hogy írunk az összes kompetitornak, és itt körülbelül ilyen 10-ből 3 az arány, akik azt mondják, hogy ők benne vannak egy fél órás callban, és hajlandóak velünk beszélni, és adnak át tapasztalatot. Ezt nyilván úgy kell megfogalmazni, hogy ti a világ másik végén vagytok, és mi erre a területre akarunk jönni, nem pont ezt akarjuk csinálni, mint amit ti. Ilyen jellegű dologra én is válaszolni szoktam. Tehát én is voltam már ilyen callban, ahol valaki jött és azt mondta, hogy gondolkoznak programozóiskola csináláson, de onnantól kezdve, hogy ők nem online, hanem offline, onnantól kezdve, hogy ők nem ezt tanítják, hanem valami mást, innentől kezdve nem head-to-head kompetitorok vagyunk, és tök jól esik egy remote kávét meginni és dumálni ezekről a dolgokról.